Körülötte a többi fenyőt már rég kivágták, vagy elvitték tövestől. Úgy látszik, csak én nem kellek senkinek. Tehetek én róla, hogy nem nőttem nagyobbra. Nem lettem olyan szép sudár, mint a társaim. Ők hamarosan ragyogó karácsonyfaként pompáznak, de rám az emberek ilyeneket mondanak. Túl kicsi, nem elég terebélyes, hadd nőjön még. Így hát itt maradtam. Álmodik a fenyőfácska odakinn az erdőn, ragyogó lesz a ruhája, ha az ünnepeljön. Csillag röppen a hegyen, gyertyalangyalokban, dallal várják és örömmel boldog otthonokban. Legszebb álma mégis az, hogy mindenki szívében költözzék be Szent Karácsony ünnepén a béke. Amint így szomorkodott, az ég dunyhácskáiból sűrű pelyhákban hullani kezdett a hó, és lassan a fehér takaróval borította be a tájat. Kétségtelen kis rúbája azonban nem szállt le. A kisfenyők röptöttek. Szervusz, kisfenyő! Hogy vagy? Jól hallottuk, te keserek? Szervusztak, drága hópelyhek, ne is kérdezzétek. Egész nap csak unatkozom, nincs akihez szóljak. A többi fenyőpajtásomat már elvitték, hogy megörvendeztessék velük a gyerekeket karácsonykor, de engem nem találtak elég nagynak és formásnak. A mellettem álló barátomat épp tegnap reggel vitték el, így hát itt maradtam egy szál egymagamban. Még szólni sem tudok senkihez, úgy örülök, hogy jöttetek. Már a magasban hallottuk, hogy valaki szomorkodik, pedig testvérkéinkkel azért szálltunk le a földre, hogy megörvendeztessük a gyerekeket, fehér takarónkkal melengessük a földet, a magvakat, a növényeket. Pelyhácska és Puhácska tovább repültek, nem pihentek meg a földön. Belestek ide is, oda is, de látták, hogy a házak udvarán, vagy a gyerekek szem elől elrejtve fenyőfák várakoznak a karácsonyi díszítésre. Hamarosan a falu iskolája fölé repültek, és bekukucskáltak az ablakon. Látjátok, esik a hó. Holnap már Szánkóval jöttünk iskolába. És megkezdődik a téli szünet, minden nap szánkózhatunk a domboldalon. Maradjatok csöndben, jön a tanár úr.
végre egy olyan időszak, hogy egész évben annyira várunk. Ki tudja, miről beszélek? Újból elkezdődött a fűtésszezon, újból hordhatjuk a fát a kályhába. Hát, igazából egy ilyenre gondoltam. Hogy egész évben annyira várunk, összetartja az embereket. Mi? Apám már egy éve hízlalja a böledisznókat. Azt levágjuk, és sok finomságot készítettünk belőle. Végre lesz tenyér mellé valónk. Együtt van a család, édesanyukám finom vacsorát főz, illatos kalácsot süt. Ez mind igaz, de legszebb ünnepre a karácsonyra gondoltam. És minden évben annyira várunk. A békesség, a szeretet Jézus születésének az ünnepe. Várjátok? Igen, nagyon! Tanár úr, nekünk itt az iskolában miért nincs karácsonyfánk? Valóban, úgy vagyunk itt, mint egy kis család, összetartunk. Dolgozhatok és tanulhatok egész évben. Még holnap, a téli szünet előtt megünnepeljük itt az iskolában a karácsonyt. Így készüljön minden. Sajnos fenyőfát nem tudtak, nem csak ebből. Karácsonyfát nem, de egy kocsában már tudok hozni. Én hozok egy tálca sütit, én már tudok sütni. Én diót hozok meg, jó, hogy az össze-összegyűjtöttem a falon. Én szalmából angyalkát fonok, kiakaszthatjuk az ablakba. Én pirítok napraforgót, tökmagot és sütöttököt. Szeretitek a diós cukrot? Olyat készítem, hogy a 10 évet akarsz megnyaljátok után. Én meg csúéból és fából készítek betlelmeket. A két kíváncsi lópály, Pályheske és Puhácska látott és hallott mindent, ami az iskolában történt. Szinte egyszerre kiáltottak fel. Megvan! Te is arra gondolsz, amire én? Szerintem igen, fussunk a kis fenyőre. Szervusz kisfenyő, örömhírrel jöttünk hozzá. Megtaláltuk azt a helyet, ahol a gyerekek a legjobban fognak neked örülni. Engedd el gyökereitől a földet, és mi elrepítünk oda az iskola udvarára. A hópályák az iskola bejáratához közel egy mélyedésbe elültették a kis fenyőt, gyökereit alaposan betakarták, ágait is belették, majd reggelig fehér dunyával borították be az egész tájat. A kisfenyő izgalommal várta a reggelt a gyerekek érkezését. Szabad-e bejönni? Zöld fenyő vagyok, kicsiknek, nagyobbnak békés jó napot. Jó napot, zöld fenyő, régen várunk rád, maradj itt, mi nálunk, díszítsd a szobát. Nincs tarka virágom, egyetlen tobozban a távoli erdők üzenetét hoztam. Víz marad díszíti a tobozod ágod, maradj itt körültünk kis karácsonyfának. Szeretettel jöttem, szívesen maradok, hogy veletek töltsem a szép ünnepnapot. Állj ide középre, feldíszítünk szépen, te leszel a legszebb a földkerekségen. Nézzétek, mégis lesz karácsonyfa! Milyen kis erő! Milyen kis formás! Díszítsük fel! Egyetértek, díszítsük fel, ünnepelj! Karácsony közeleg, én állok itt az ablakom előtt, nézem a halkan pihéző havat, és egy kis bokrétás száradó fenyőt törölgetek. Ma szívem is van, meg-meg-dobban a kabátom alatt, és csilingeli 1000 kicsi csengő, karácsony közeleg. Csodálkozol, te boldog kisfiú, olyan végnek látszott, csillapáros betlehemi ének, hívogatnám engem s játszol. Megyek az ajkam úgy dalol, míg csődös szánka megáll valahol, s letérdelve a kis Jézus előtt, átnyújtom néki az ajándékot, ezt a kis tépelt bokrétes fenyőt. Mond kis Jézuskám, december fagyon, szélen havon át, miért nem hozhattam neked egy csokor édes piros orgonát? Most minden fenyő és moha, pedig tudom, hogy szeretted a májust, és te néked is szebb az orgona.
Mennyből az angyal, égnek a gyertyák, kacag az ének, terítve az asztal. Csak fáj, hogy sose találkozik össze a karácsony az orgonás tavasszal. Én szeretem a sápadt arcot is, én szeretem a könnyes szemet is, cirógatom a merre vágyat főt, akinek nincsen, tetrekész, merész, lüktető, harcos piros orgonája, az hozzon egy kis álmodó gajat, sóhajtva síró imádság fenyőt, s az én kezem megáldja. A gyertyák elalusznak, a távolodó kórus, altató, bűvös simogató mákony, repül a szánkó, sürgős csengője csilingeli csendben, édes karácsony, tündér karácsony, boldog karácsony. A gyerekek és a tanítók feldíszítették a kisfenyőt, aki ragyogott az örömtől és a boldogságtól. Boldogsággal töltött el, hogy örömet szerzett ennyi embernek, és hálás szívvel gondolt a jószívű hópelyhekre, akik segítettek neki magányának megoldásában. A kisfenyő is sok-sok év alatt sudárfával nőtt, nyáron fészekrakó helye volt a madaraknak, a gyerekek az ő emlékában hűsöltek. Karácsony van, kis Jézusom, ugye hallott szavam, segíts nekem, hogy még jobban ismerhessem magam. Segíts, hogy a testvéremnek jó testvére legyek, szerettem tőled kapjam, és azt szeressenek. Segíts, hogy szüleimnek jó gyermeke legyek, megértessem a világot és az embereket. Karácsony van, kis Jézusom, téged ünnepelünk. Hit, a békés szeretet legyen mindig velünk.